Szeretettel köszöntök mindenkit! A mai előadáson egy érdekes kísérletre készülünk, ugyanis a Lean-t fogjuk bemutatni a zene nyelvén. Tudom, hogy vannak néhányan a teremben, akik nem szimpatizálnak a Lean-nel, vagy csak nem hisznek benne. Őket arra kérem, hogy erre a rövid időre cseréljék ki a Lean kifejezést valami olyanra, ami számukra a hatékonyságot, észszerűséget és élhetőséget testesíti meg. És akkor annak a hangjait fogjuk hallgatni, a Lean hangjait. Engedjék meg, hogy bemutassam a Trio National csapatát. Hegedűvel a kezében vércsonkol. Csonkor 5 éves kor óta hegedül, úgyhogy ha születésekor egy kicsi tehetséget legalább kapott, akkor már biztos igen jónak kell lennie. Bartek Zsolt klarinétművész, a mezőtábas zenészetművész csoporttagja, és az MLBKT külön kérésére cipőben jelent meg közöttünk. És Kákonyi Árpád a zongoránál, ő pedig annak köszönhetően van itt köztünk, hogy gyerekkorában annyira nem szeretett karatézni, hogy inkább bevállalta a zeneiskolát, pedig azt se szerette volna, és így állt össze a produkció. Akik olvasták az eredeti írást, tudhatják, hogy én is zenéltem volna, de a zenekarral egy kölcsönösen előnyös megállapodást kötöttünk, mégpedig felosztottuk a piacot, és abban egyeztünk meg, hogy ők nem adnak Lean tanácsokat, én pedig nem zenélek nyilvánosan. Nem is húzom tovább az időt, a következő 28,5 percben 4 tételt fognak hallani. Az első tételben belehallgatunk egy rossz megbeszélésbe, ez biztos mindenkinek teljesen újként fog hatni, mert ilyenen nem szoktak részt venni. Ezt követi majd egy jó megbeszélés. A második tételben azt hallgatjuk meg, hogy hogyan reagálnak az egyes emberek egy-egy problémának a megtapasztalásakor. A harmadik tételben a sorozatgyártást, majd pedig az egy darabos gyártást, vagy mondhatnám akár rendelésre gyártást fogjuk bemutatni. A negyedik tételben pedig az önök segítségét kérjük a téma meghatározásában. Kezdődjék hát az első tétel, a Discussione Diabolica, majd pedig a Discussione Magnifica. És az első részéhez egy kis történettel készültem, hogy mégis áthangolódjunk a művészetre. 13 óra 21 perc. Elkezdenek szállingózni a fél kettőkor tartandó megbeszélésre. 13:36-kor még nem érkezett meg mindenki, informális társalgás zajlik. Ekkor valaki megkérdezi: Józsi jön? Nem tudom, vár, rácsörgök. Mint kiderül, Józsi nem tudta, hogy lesz megbeszélés. Bár fontos lenne a jelenléte, de nem tudja abba hagyni a jelenlegi tevékenységét. Az utolsó kolléga Sanyi is megérkezik. Még a desszertet nem nyert le teljesen. Tudjátok, hogy a fejlesztőknek 1:45-től van ebéd, miért kell 1:30-re meetinget szervezni? Jogos kérdés, bár előbb is jelezhette volna a kifogását. Ekkor jön a szokásos: várunk még valakit? Kérdés. Majd a bizonytalanságot látva megkezdődik a megbeszélés. Ekkor dobban be Pali. Pali jó arc. Így attól függetlenül, hogy 11 percet késett, és már folyik a megbeszélés, mindenkivel kezet fog, a termet komótosan körbejárva. Ezt megfűszerezi néhány, na, milyen volt a pecázás, és hasonló figyelmes kérdéssel. Bár a megbeszélésnek van témája, napirendi pontok vagy bármilyen terv nélkül vágnak neki a diszkusziónak. Nincs is kijelölt vezetője a megbeszélésnek, mivel a vállalatnál van vállalati kultúra, és az szükségtelenné teszi. Bár az előző megbeszélésen számos feladatot kiosztottak, azok állását senki sem firtatja. Jobb ez így mindenkinek. Többen jegyzetelnek, bár közelebbről megfigyelve, ketten rajzolgatnak, 3 a számítógépükön egyéb dolgaikat intézik. A 3-ból csak egy lóg éppen a Facebookon, így erről a megbeszélésről sem fog készülni emlékeztető. A logisztikai vezető bár átfuthatna az emlékeztetőt 1 perc alatt, de mivel sosem készül, ezért biztos annak látja, a részt vesz, és így nem marad le a fontos információkról. Igaz, hogy így 1 órát kell itt ülnie, gondolja ekkor még optimistán. A beszélgetés közben többször merül fel olyan kérdés, ami bár teljesen várható volt, senki sem tud rá válaszolni. Röviden, a résztvevők készületlenek. Ekkor valaki javasolja, hogy a prezentációs számítógépen menjenek rá a tyé meghajtóra, mert azon bár nem a legfrissebb verzió van fenn, de legalább mindenki egy kis benyomást tud kapni a dologról. A tyé meghajtót persze nem lehet elérni erről a gépről, rögtön 15 perc telik el próbálkozással, gép újraindítás, stb. Egyikre már egyre gyakoribbak a párhuzamos beszélgetések a témában és bármi másról. Ezeket senki sem moderálja. Az egyik kolléga elkezdi hangosan bírálni a felsővezetés előző heti döntését a leállás alatt üzemelő részlegekről. Ez is egy jó téma,
erről is el lehet néhány percig beszélgetni. Végre felmerül egy komoly probléma, amit érdemes lenne kivizsgálni, mert a projekt sikere szempontjából létfontosságú, hogy megoldás szülessen. Persze a teremben lévők azonnal tudják a helyes megoldást. Nincsen szükségük semmi alatra vagy információkra. Bár tudják ezt a jó megoldást, valójában ezek a megoldások egymásnak teljesen ellentmondanak, és ezért egy hangos vita kerekedik ennek következtében. A vitát sikerül lecsillapítani, de végül nem veszik fel az akciólistára a probléma kivizsgálását. Nem ez az egyetlen dolog, ami nem kerül fel az akciólistára, hiszen ahogy Sanyi mondja, ne aggódjatok, az már le van vajazva. Ezzel szemben több olyan akció is felkerül, aminek a felelőse éppen nincs a teremben. De mindenki egyetért abban, hogy ő majd meg tudja csinálni. Természetesen a kiszabott kissé szűkös, de igazságos határidőn belül. A fő kérdés, ami miatt jöttek, amíg visszatérünk rá állapotba kerül, és végül az 1 órásra szánt megbeszélést, amit 20 perc alatt meg lehetett volna oldani, 2,5 óra után hagyják abba. Mindenki nagyon fáradt, hiszen rendkívül sokat dolgoztak, ezért ma már csak kávéznak, és mindenki elégedetten mehet haza. Most pedig hallgassunk meg egy hasonlóan rosszul sikerült megbeszélést, de ezt már szavak nélkül. Most pedig következzék a jó megbeszélés.
Következik a második tétel, Risoluzione dei problemi. Képzeljük el, hogy hősünk szembe találja magát egy problémával. Hogyan is reagálhat? Például azt gondolja, hogy nem az én problémám, tojok rá. Második eset. Remélem más nem vette észre. Gyorsan eltüntetem a nyomokat, nehogy rájöjjenek. Harmadik változat. Megkeresem, hogy ki a hibás, és kirúgom. Nem tudom, milyen gyakran találkozunk a következő változattal. Ó, egy új probléma. Micsoda jó a lehetőség, hogy tanuljunk belőle, és a megoldására egy jobb rendszert hozzunk létre. Következik a harmadik tétel, és ennek is az első része, Produzione seriale.
közbevetném, hogy én együtt dolgoztam a művészekkel, és én innen nem hiszem el, hogy ezt most találják ki. Tehát, hogy a negyedik tétel következik, Improviso a richiesta. Ehhez a közönség segítségére lesz szükségem. Méghozzá itt van nálam a Link kabalája. Nem, nincs akinek kabalája, ez pompon. Ezt fogjuk használni arra, hogy kisorsoljuk, hogy ki választhat. Mert túl sokan vagyunk sajnos, úgyhogy eldobom, senkit nem fog agyonütni. Valaki egyébként fél a mesebeli lényektől, mert akkor arra nem dobom, nem. Oké. Az első, amit kérnénk, az egy érzelemnek a megnevezése. Lehet egy picit gondolkozni 2,5 másodpercet, és aztán utána. Köszönjük szépen! Akkor kérném tovább dobni a pompont. Mibe is néztünk? Most pedig kérnénk egy ízt, illatot vagy színt, bármelyiket ezek közül, de csak egyet. Szoros. Egyet még, mert igen, rövid lesz, és azért szeretném mindenképpen, mert dobjuk először tovább. Köszönöm. Bátran meg kell markolni, az amerikaiak ezért jobbak nálunk, mert ilyen szétmennek, hanem el akarom kapni. Igen? Ja, hogy mit? Bármit. Ez a legnehezebb, ugye? Hogyha csak 3-ból lehetne választani, sokkal egyszerűbb. Jó, hogy az íznél maradtunk, de úgy bármit, hogy villást adunk, nem? Jó.
Sós. Sós villás harmonca. Köszönjük szépen a figyelmet, reméljük érezték az előadást. A szünetbe bátran lehet kérdezni ezzel kapcsolatban is, vagy bármi mással. Jó, itt leszünk.